No, No, it's never. normal, I think. Never too loud. Never. Most az elektródákat kondicionálja, hogy jól működjenek. Azt jelezem, amikor elkezdem hallani, vagy amikor kellemetlen. Az Advanced Bionics az egyik legnagyobb kokleáris implantátum gyártó cég a világon, és nekünk lehetőségünk volt Magyarországon a hosszú évek után az első ilyen implantátum beültetés megszervezésére. Ennek a bekapcsolása történt most, és ez azért fantasztikus, mert van tapasztalatunk abból, hogy ennek milyen hatásai vannak. Látjuk, hogy a páciens, aki hosszú évek óta a másik fülén implantátumot visel, ezzel az új implantátummal mennyire tud kiteljesedni, mennyire tud teljesebb életet élni, és a hallása mennyire lesz tökéletes, illetve meg tudunk ismerkedni ezzel a technológiával, ami a nagy újdonság Magyarországon. Olyan, mint amikor egy mélyecske ide-oda repül az ember füle mellett, és olyan, mintha hallanám a saját hangomat is mellette. Kellemes, vagy fáj, vagy milyen? Jó a hangosság? A hangerő jó, tehát ezt most hallottam. Jó. Itt nem csak beültetésről beszélünk, ez az egész egy team munka, meg kell találnunk azokat a betegeket, akik erre alkalmasak, és akiknek erre szükségük van. Ezek részben pici gyerekek, akár veleszületetten süketek, akik, hogyha nem kapják meg a segítséget, ezt az implantátumot, akkor ők nem fognak hallani. Másrészt viszont olyan betegek, mint Anna, akik akár felnőttek már, vagy nagy gyerekek, akik még azelőtt hallottak, ezek a betegek pedig hát teljesen az egész egzisztenciájuk megváltozik, elvesznek a világba, depressziósak lesznek, hogyha nem segítünk. A második része, maga a műtét, ez a sebészi teendő, és ezt követi a rehabilitáció, ami szintén egy hosszas dolog lehet. Szokatlan még ez az oldal. Egy kicsit megpróbálnánk, hogy milyen érzés, hogy rossz-e, hangosabb, vagy még elviselhető. Tehát nem akarjuk, hogy fájjon, csak hogy lehet-e még hangosítani. Jó. Jó? Jó. De ha rossz, akkor szóljon rögtön. Fantasztikus érzés, mert egy olyan fül, ami 30 évig nem hallott, most hallja a hangokat, nem csak a hangokat, hanem a beszédet is hallja. Az fantasztikus érzés mindenkinek, úgyhogy ugyan van különbség, mert hát ez a fülem, ez tisztában, simában hall, ez még egy kicsit spröd, de hát ennek össze kell hangolódni, egy időbe telik ez, amíg összehangolódik. Nem gondoltam volna. Meglepetés volt számomra, amikor a bal fülemmel is hallottam, mert az olyan volt, hogy hát az körülbelül 30 évig nem hallottam ezzel a fülemmel. A másik óriási élmény az volt, hogy sokkal jobban hallottam a környezetemet, sokkal tisztábban tudtam megítélni, hogy az különböző környezeti zajok honnan jönnek, merről jönnek. Gondolom, akinek épp a hallása, az egyszerűen meg sem tudja érteni, mi az, hogy valamit két füllel hallani.